A vadállat nem kér engedélyt, csak él. A wild animal does not ask for permission, it just lives. Az oroszlán nem kételkedik, csak lép. The lion does not doubt, it just moves. A farkas nem magányos, csak szabad. The wolf is not lonely, it is free. A sas nem siet, mégis a legmagasabbra jut. The eagle does not rush, yet reaches the highest. Az erdő törvénye egyszerű, légy jelen. The law of the wild is simple, be present. És ne felejtsd el, ki vagy valójában. And never forget who you really are. Légy bátor, mint a vadon. Be brave like the wild. Ne félj attól, ami benned él. Do not fear what lives inside you. Az erő nem zajos, hanem csendes. Strength is not loud, but quiet. És mindig ott van benned. And it is always inside you. Tudtad, hogy a gepárd a leggyorsabb szárazföldi állat? Did you know the cheetah is the fastest land animal? De csak rövid ideig bírja, mint az ember lendülete. But only for a short time. Like human momentum. Az elefánt soha nem felejt. The elephant never forgets. És néha jobb emlékezni, mint sietni. And sometimes it is better to remember than rush. A kígyó csendben mozog, mégis erős. The snake moves silently, yet it is powerful. Nem a hang számít, hanem a jelenlét. It is not the noise, but the presence that matters. Légy bátor, mint a vadon. Be brave like the wild. Ne félj attól, ami benned él. Do not fear what lives inside you. Az erő nem zajos, hanem csendes. Strength is not loud, but quiet. És mindig ott van benned. And it is always inside you. A vadállat nem gondolkodik túl, csak cselekszik. A wild animal does not overthink, it acts. Az ösztön néha okosabb, mint az ész. Instinct is sometimes wiser than logic. Az erdő nem ítélkezik, csak elfogad. The forest does not judge, it accepts. És minden lény a helyén van benne. And every creature has its place in it. Te is része vagy ennek a világnak. You are part of this world too. Csak néha elfelejted. You just sometimes forget. Légy bátor, mint a vadon. Be brave like the wild. Ne félj attól, ami benned él. Do not fear what lives inside you. Az erő nem zajos, hanem csendes. Strength is not loud, but quiet. És mindig ott van benned. And it is always inside you.